Tisztelettel köszöntöm a nézőket, ez itt a Tibiék aktuális adása. Ezúttal egy salakmotorbajnokot hívtunk meg a adásba, és köszönjük szépen, hogy elfogadtad Adorján Zoltán a meghívást. A két Tibit is köszöntöm. Zolikám, 61 éves vagy, ez nem titok, ugye az internet világában mindent ki lehet már nyomozni. Aggasztóan jól nézel ki, hogy érzed magad a bőrödben? Hát nagyon szépen köszönöm. Először is a meghívást gondoltatok rám. Ember, mint Tibikével szoktunk találkozni, beszélgetni, néha meg néha írkálunk, hát néha ír nekem, hogy te vagy a király, de nem tudom, lehet elmegy valami másra. Mikor megcsinálja a robogómat, akkor mielőtt csinálni kell a robogót, akkor tudod, te vagy a király, Zolika, meg kéne csinálni. Jól érzem magam, most tényleg nem panaszkodok. Én úgy gondolom, hogy 61 éves koromra még elég jól tartom magam. Ezek a sportsérülések, ezt nem kell nektek mondani, hát ez reggel mindig előtérbe kerül. Felkelek, mint a robotzsaru, be kell járatnom magam, mire kimegyek a konyhába meginni az első kávét. Utána már aztán, mikor bemozgok, akkor már nincsen így gond különösebben, de volt egy nagy esésem, amikor a fejemet nagyon beütöttem, 40 perc, nem voltam magamnál, majd a kórházba bevittek, ott aztán ott a röntgen alatt kezdtem éredezni, azt nagyon érzem, tehát hamar felejtek dolgokat így, mondjuk régen sem voltam egy ilyen nagyon nagy tanulós, de azért csak jobban mentek a dolgok. Ez azért elég súlyos, ezek a rövid távú memóriám az eléggé így összeomlott. Képzeld, én besütöttem a fejem mégis, mindent elfelejtek. Születéskor történt. Mennyire foglalkoztat az évszám? Tehát mondjuk amikor 60 lettél, akkor megijedtél, vagy... hogyan kell ezt elképzelni az esetedben? Mindig van valami év szám, amit az ember úgy jobban úgy odafigyel, a kerek évszámok azok általában ilyenek, de az 50 éves engem nagyon nem zavart. A 40 éves teljesen jó voltam, mert akkor abba hagytam a motorozást, kezdődött egy új világ, új behatások, új dolgok az életemben, aztán az olyan jól pörgött, az úgy ment. Egy évig, aztán utána rájöttem, hogy nem is tudom, hogy hol van a helyem a nagyvilágban, mert eddig motoroztam, nem foglalkoztam semmivel. Akkor jött az a vákum, hogy hoppá, mit is akarok? Vagy igen, hogy van élet azért a motorozás után is, amire én nem készültem fel rendesen, de aztán majd, hát voltak mélypontok akkor az életemben, így mentálisan, mert én amúgy ilyen sportember módjára éltem, de utána azt elkezdtem nem sportember módjára élni, remélem gondolom, vagy tudjátok, miről beszélek. Igen, de aztán rájöttem egy év múlva, hogy a jó Istenke nem ezért teremtett engem a földre, hogy itt tapogassak, meg nézelődjek, meg üljek a fenekemen, hanem elkezdtem dolgozni, csinálni. Évszámok nagyon nem zajgatnak. Az 50 éves korom teljesen jó volt, nem volt vele, ám bár volt egy nagy törés, elváltam, az nagyon megviselt. De a 60 év az valahogy egy kicsit ütősebb. Tehát mikor már azt mondják, hogy 60 éves valaki, akkor már nem mondják, hogy középkorú, meg minden, akkor már inkább ez az idősebb. Tehát bácsi, meg amikor még azért megnézel egy csajt, tudod, ezt rád köszön, hogy csókolom, tessék már mondani, hogy aha, akkor az olyan... És nem nincs egy olyan érzés az emberben, 60 évesen, hogy örülök, hogy megéltem, meg hogy azért csak egészséges vagyok, jól érzem. Én már 30-nál ezt mondtam. Amúgy ez előfordult, így van, ez előfordult olyankor is, amikor volt egy nagy esés, aztán egy kicsit magamhoz tértem, na jó, van, ezt is megúsztam. De most nincs ilyen, mert amúgy meg élem az életemet, dolgozok, most is azt csinálom, amit szeretek, helyek közel, mert motorokkal foglalkozok. Ezt akartam megkérdezni, hogy most hogyan zajlik az életed, mivel foglalkozol? Van egy műhelyem, egy motorszervizem, motorokat csinálgatok, amit szeretek, amihez éltek, mert ez a szakmám, meg hát ebbe éltem, a motorok közt éltem, a fatar is olyan nagy motoros ember volt, és én szeretem, amit csinálok. A napi rutinok azok ugyanúgy megvannak, felkelek, kávé, aztán meló, most is megfordulok a csajok után. Esel egyet, nem, hogy azért legyen meg az esés is. Igen, hát mondott, legyen mindig valami, de én nem panaszkodok, motorozgatok, most mondanám, hogy van egy motorom, de tegnap adtam el egy Ducati, én ilyen Ducati fan vagyok, ilyen szeretem ezeket a motorokat, nem azért, mert azok drágák, vagy valami, csak így van egy fajta ilyen image-ük, és én nagyon szeretem különösen ezek száraz kuplungos csörgős motorokat, amit mindenki megnéz, mert hogy mindjárt szétesik, meg mit tudom én. És én amúgy nem olyan utcán nagy motoros, tehát ilyen lassan járkálok, nem nagy távolságokat, ilyen maximum 100 kilométer. Kanyarodsz jobbra is, nem? Mindenfele nem kanyarodok. Csak... Aha, a fékkel néha bajba vagyok, mert ezt nem szoktam meg, de... Igen, de... nincs fék. Tényleg, és a salakmotorosok szoktak visszafele menni a pályán edzésen, hogy jobbra kanyarodnak?
Szoktak jobbak, hogy nyabok? Mikor edző voltam, volt egy ilyen időszak, amikor így próbálkoztam el az edzőséggel egy másfél évig, és kitaláltam, hogy csináljunk egy nyílt napot a pályán, ami arról szólt, hogy ugye a versenyen kijön a közönség, befizeti, vagy megveszi a jegyet, megnézi a versenyt, depó bezárva, integet messziről a versenyzőknek, és akkor hazamegy. És én ezt a rutint akartam így egy kicsit átváltoztatni. Azt mondtam, hogy csináljunk egy olyan nyílt napot, amikor van egy ilyen versenyszerű edzés, és akkor kijön a közönség, és találkozik azokkal az emberekkel, akikért kijár a versenyre, szurkolók testközelből, oda megy, gratulál Norbi, Sanyi, Zoli, mit tudom én, és akkor megveregetheti a vállát, nagy Isten, egy versenyzők, nézők, foci meccs, meg főzés, stb. Minden, ami belefér. Na akkor csináltam egy ilyen versenyt, hogy visszafele. Elmondanám, hogy nem egyszerű. Tehát akinek az agya, a motorosok, akinek a salakmotorosok, az agya rááll arra, hogy mindig balra fordul, és mindenki jobban, én szerintem mindenkinek ez a bal kanyar jobban megy, mint a jobb oldali, hogyha most belegondoltok, lehet. Nagyon érdekes volt amúgy, és az a srác nyerte ezt a versenyt, aki amúgy a legbénább volt. Tehát ő balra nem nagyon tudott. Viszont, jobbra is ugyanúgy tudott, mint bar, de más hát, nem volt. Rosszabbak voltak. Így van. Aki nagyon de jobb ment bar, az abszolút béna volt így jobbra, ez meg neki meg mindegy volt, mert erre se nagyon ment arra. Hozott egy átlagot. Hozott egy átlagot, és ebből kerekedett egy nagyon jó kis buli verseny. Említetted édesapádat, tehát akkor ez otthonról hoztad ezt a motorozás szeretetét, tehát gyerekkorodból úgy kezdődött, hogy már láttad, hogy mi ez a motor. Igen, hát... Hány évesen kezdtél? Nem olyan régen jelent meg egy könyv rólam, amit Boros Norbi barátommal írtunk, vagyis ő írt, én csak dolba mondtam, és abban szó van erről. Tehát én a rácsos gyerekágyból így, mikor kinéztem, egy motort láttam, mert a szobába ott szerelték. De hát most én 61-es vagyok, tehát most ez elég régen volt, akkor talán valami Horex nevű motorja volt a faternek, és a muterrel együtt ott babrálták, megcsinálgatták a motort benne a szobába. Én már akkor láttam motort, nekem ez nem volt újdonság, tehát én ebben nőttem fel. A faterom az egy igazi vasutas ember, aki 15 éves korában elszerződött a vasúthoz, és akkor onnan ment nyugdíjba. Aztán ott a ranglétrát, vagy nem tudom, hogy hívják, ott végigjárta, tehát ő volt fűtő is a mozdonyvezető mellett, ő volt a fűtő, tehát az úgy nézett ki, hogy lapát, ja. Szerintem hátra széli, és akkor bele. Látja. Tehát most el tudjátok képzelni, hogy mint te. Hát körülbelül meg... valamilyen ember volt, tehát szerintetek mertem nagyon rossz lenni mellette. Tehát akkor megvan az imidzsem, én egy mozdonyfűtő vagyok így kinézetre. Mondjuk. De akkor... én nem merek ilyet mondani, nem. De tehát a faterom az egy ilyen... Munkás. Ez egy olyan ember volt, aki amúgy nagyon értette a motort, nem volt szakmája, meg semmi, nem tudom, hogy tanulta meg ezt a motort, de Debrecenből a legtöbb motort oda hordták hozzánk, tuningon, reszelni. Én voltam az ember, aki a két ütemi még akkor Pannoniáknak a kis csatornáit, kis ujjamat, az enyém belefér, csiszoltam, meg pulíroztam, meg mit tudom. Aha, és akkor, de hát a rengeteg haver, de hát az mindenki, aki jött, mindig egy ládasörtet, így jelent, ez volt a belépő. Úgy lehetett bejönni az udvarra láda sör, és akkor leültek, sztoriztak, csinálták a motort, mindent, én meg engem meg hülyítettek ott mindig valamivel. Fejesnek te csináltál motort, ugye? Egy salakmotort? Igen. Hogy egy nagyot, ezt hogy, is nem, csak és hogy te építesz egyébként motorokat másnak is, vagy szoktál építeni motort? Csinálok ilyet. Csak csinálok ilyet is, mert a napi rutinból ez egyfajta ilyen felüdülés. Tehát csinálom a motorokat, csinálom, és amikor építeni vagy restaurálni kell egy motort, ez mindig valami más. Ez mindig olyan jó, amúgy nagyon jó dolog, nagyon jó csinálni, nagyon szeretem. Egy kicsit ilyen kikapcsolódás is nekem ez. És mennyi időt építetted fel az övét? Hát az övét egy év alatt, mert hát azt tehát én nekem télen... Nem volt pénzt, aztán. Igen, úgy kellett mindig ki. Biztos nem pénzért csinálni. Ládasőr. Mert mindig van melom, tehát mindig van melom, és akkor emellett csinálgattam ezt a motort, ráadásul vannak rajta olyan cuccok, amit kint kellett legyártatni külföldön, és az elég nehézkes volt most ebben az év, vagyis a tavalyi évben, mert nagyon nehezen mozogtak itt a dolgok, és meg szerettem volna egy olyan motort átadni neki, amire büszke lehetek,
én úgy gondolom amúgy, hogy nagyon jó sikerült ez a motor, nem tudom, hogy láttátok, de tehát az alap az volt, hogy egy ilyen rocker motor legyen, ami ugye fekete, meg szegecses, tehát ilyen krómozott, meg mit tudom, ami nem jellemző a salakmotorra ez a fekete dolog, mert ugye... színesek. Persze, abszolút, mert a fentről a lelátóról nem látni a fekete motor, tehát nem közelről szépen néz ki, de fentről nem lehet látni. Ő viszont azt mondta, hogy kiállítási motor lesz, tehát ő nem igazán akar ebben motorozni. Majd, hogyha motorozni, akkor felül az én motoromra, ezt meg is beszéltük is fog, tehát majd szaván fogom amúgy, hogyha jobb idő lesz, akkor majd kiviszem a motoromat, és akkor majd egy... Lehet az egész tankcsapdát majd meginvitáljuk, lehet majd Tibi két is meglátjuk, hogy... Hát esni tud. Jobbra nagyon jó vezetni. Ja. Én visszafele megyek, majd megpróbáljuk. Jó, majd valamit kitalálunk majd. És kocsid van? Van kocsim, most azért, mert most már szerintem 3 hónapja a szerelőnél van. Mindig nálam az autók mindig is úgy jöttek-mentek. Uh-huh. Nem üzletelek vele, csak én általában motorokkal és autókkal is így vagyok. 29 évig voltam nős, tehát azzal nem, de így azzal... Jönnek, mennek. Igen, tehát jönnek, mennek, és a bakancslistámon volt egy Chrysler 300T, ez a, lehet is mentek egy kicsit ilyen amerikai feeling ez a kocsi. Nekem borzalmasan tetszik így külsőreg, de hát állandóan csinálni kellett, meg rengeteg pénzt rákölteni, úgyhogy most szerintem megválunk, aztán majd nézek valami mást. De sem motorozni, motorban Ducati, az nálam, ez 14. Ducati volt, amit most eladtam. Előtte ilyen szupermotóim voltak, kocsiban mindenevé vagyok, előtte egy Lexus volt, de ezek nem a drága kategória, tehát nem kell azt hinni, a Lexus is 2,5 millió forint volt, tehát és még beszélt is a kocsiban, hogy én beszéltem hozzá és csináltam, amit mondtad. Tehát akkor olyan, mint a Most ennyi pénzért, most veszel egy Opelt, egy jó Opelt, egy szépet, vettem ezt a Lexus hibrid, uh-huh. 430, nem is tudom már melyik volt. Az a lényeg, hogy egy jó kis kocsi volt, egy év vagy másfél év, aztán ment. Lemerült. Ment. Beszéltük itt az adás előtt, hogy 13-szoros magyar bajnok, vagy illetve német, lengyel és argentin. Ugye maradom a pólóban vagyok, úgyhogy erre rá kell kérdeznem, hogy kerültél te az argentin bajnokságra, és hogyan sikerült ezt megnyerni? A sztori az nagyon egyszerű. Van egy barátom, Armando Castagna, akivel... 84-ben együtt voltunk Ausztráliában, akkor ki? Aha. Az akkori, hát a háromszoros salakpályás, meg háromszoros hosszúpályás világbajnok Ivan Major vitt ki minket, mint a két legtehetségesebb, ő mondta, tehát ezt nem én mondtam, mint a két legtehetségesebb európai fiatalt, kivitt minket oda Ausztráliába az ő 30 éves jubileumi versenyére, ott nagyon összehaverkodtunk Castagnával, aztán végig mi pályafutásunk párhuzamosan haladt egymás, mert egyszerre lettünk, utána, ahogy hazajöttünk Ausztráliába, egyben mind a ketten világbajnoki döntősök voltunk, tehát a világ 16 legjobbja közé kerültünk, és Armando, hát ő nem tudom, hogy, de ő járt ki a... Én tudtam, hogy ő jár ki Argentinába, ott megy a télen a salakmotoros élet. Igen, ott és ő jár ki, és egyszer mondta, hogy miért nem jössz ki, hát olyan jó buli a télen, nincsenek olyan nagyon nagy nevek, meg 13-2 hónap, mit tudom én, ott el vagyunk. Hát csináljuk, hát a feltételek azok ugye befolyásolták ezt a dolgot, de teljesen kellemes kis kontaktot sikerült. Tehát családostól ki tudtam menni, nem került így pénzbe, fizettek ott mindent, keresni nem kerestünk semmit, de hát kint voltunk 2 hónapig családostól, most mit akarok. Igen. Úgy volt, hogy elkezdődött a verseny sorozat, az még karácsony előtt, 2 verseny lement, mikor mi január 4-én kimentünk Argentinába. Tehát 2 verseny lemaradásom volt, de azt hiszem a 4.-5. verseny talán én voltam elől. Tehát hát én nyertem. Belefért, hogy az első kettő nem volt. De úgy kezdődött, hogy az első versenyen az én motorom megállt. A repülőn valami lett velem, a repülőn szállították, valami a karburátorra lett, az a lényeg, hogy a dugattyú kilyukadt a motoromba, és akkor volt egy tartalék blokk, amit Armando hozott, az ő blokkja, azt tettük be, én abba vertem meg aztán minden versenyen, de kérdezték is, te hülye vagy, hát adom a blokkodat, aztán, hogy elve verjem meg. De rendesek voltak az argentinok, imádom őket, mert hogy kiderült, hogy mi van a motorommal. Másnap a kertbe,
20 darab dugattyú, de traktordugó, tankból, amit el tudtok kézelni, minden szar ilyen dugattyúkat ott hordtak, hogy próbáljam meg ezt. Na mindegy, így sikerült, de van egy jó sztorim, foci sztorim. Buenos Airesben voltunk, behívtak minket a tévébe, leültünk ott a tévé előtt, nem messze a tévé stúdiótól egy ilyen kis presszó teraszára, és akkor Armando lögdös engem, hogy ismered azt a fazont, aki így ott ül a másik, aztán mondom, ismerős az arca, de nem tudom ki. És most lehet hülyeséget mondok, az argentin szövetségi kapitány Menotti volt. Igen. Az új Menotti. Az. Tudtam, hogy ismerem, mert láttam a tévében. Na, így kezdődött, ez volt az egyik focista, a másik az, hogy mikor meghallották, hogy magyar vagyok ott kint, mindenki azt kiabálta, Puskász, Puskász. Tehát engem is úgy hívtak Puskász, mert akkora név volt. Tehát, hogyha magyar, akkor az Puskás, az nem lehetett más. Dél-Amerikában is. Igen. És köztudott, hogy bajnok a beceneved, mióta hívnak téged így, mikor alakult ez ki? Tehát ha azt mondják, hogy bajnok és alapmotor, akkor egy mindenki rád gondol. Ezt én szerintem lehet, hogy Boros Norbi volt a névadom, szülőm, a keresztapám, lehet, hogy ő volt, ő adta. De ezt évekkel ezt, korábban. De mire? Persze, hát mikor, 13-szor is bajnok. Mikor versenyeztem, akkor már ilyen, tehát akkor már annyi bajnoki címem volt, hogy előtte a legtöbb 5 volt, azt hiszem Szilánszky Pistinek volt 5 bajnoki címe. Jó, akkor, hát dukális. Akkor én 9-et nyertem sorba, és akkor letettem a cigarettát, emlékszem rá, ez 93, letettem a cigarettát. És jött a drog. És két, igen, akkor nem, nem jött, de 2 évet nem nyertem bajnokságot, és ez az olasz haverom mondta, hogy gyújtsam már, hát nem cigizek, nem tudod, hogy 2 éve nem cigizek, de nagy cigizek. Azt mondja, hülye vagy, addig voltál jó motoros még cigarettáztál. Na, azt egyszer mentünk Lengyelországba, megálltunk kávét inni, így nagyon jó pultos csaj volt ott egy cigarettát. Most időt töltünk itt, egy ilyen hosszú, ez a vékony, hosszú Sam Morris hűítettük a csajt, beszélgettünk. Na, így szoktam vissza a cigarettára 2 év után, hogy az egy doboz cigi tartott egy hétig, a következő már csak 3 napig, és a régi egy doboz helyett aztán majd 2 doboz cigit szívtam el, viszont bajnok újra lettem. Nyertem a bajnokságokat, mert a súlyom miatt amúgy a feleségem is mondta, hogy nem is úgy ülsz a motoron, mint régen, pedig igazán talán 3 kilót szedtem fel magamra. Hát elég az. Hát, tudod, Tibik, az élsportnál sokat számít. Az nem a súly, aha, mint olyan, hanem a mozgásban, hogy nem olyan. Nem vagy olyan gyors. Különben nem volt olyan nagy esőbukó salakmotoros, nem volt rád jellemző. Én olvastam egy olyan idézetet tőled, hogy talán az ominózus könyvnek a hivatalos honlapján, hogy nem nyerni, hanem nem kikapni akartál. Nem szeretted volna, hogy De jó, nem? Jó, ne, volt. Jó szöveg. Tehát nem szeretted volna, hogy letaszítsanak a trónról. Inkább az okozott benned egy ilyen adrenalin löketet, hogy nehogy már valaki elém kerüljön. Hát itthon persze ez tényleg így volt. Tehát nyerni, mindegy, a végeredmény ugyanaz. Az ember, igen, feláll a dobogóra, ott áll, és azt látják, ő az első. Az, hogy az ember fejében mi forog egy versenyen otthon, az egy másik dolog. Tehát most én nem akkor kikapni ettől-attól, mert akkor tudom, hogyha eljön mellettem, akkor belemosolyog az arcomba. És én ezt nem akartam. Uh-huh. Azért nem, mert mikor én kezdtem motorozni, és Szilánszky István volt a magyar bajnok, aki nekem az Isten volt, tehát nekem ő volt a példaképem, és mikor legelőször megvertem, akkor oda mosolyogtam, tudod, hogy... Tudtam, hogy ez az? Igen. Belemosolyogtam, és azt mondta, kicsi, majd ha 5-ször megversz, majd akkor vigyorogjál. Lehet, hogy biztos rosszul esett neki, vagy nem, de amúgy jó fej volt, meg úgy szeretett. És akkor egyszer szóltam neki, hogy Pisti, 5, ez volt az 5. De akkor már együtt indultunk páros VB-n. És ő mondta, hogy velem akar menni. Tehát én ezt nem akartam megadni, ezt az örömet senkinek, hogy belemosolyogjon az arcomba. Az eredmény ugyanaz, a VB-ken, meg hát, vagy a nagy versenyeken, ami külföldön volt, meg hát ott a presztízs mindenféleképp. Mikor meg profi az ember, akkor ugye már sok minden függ attól, hogy hol végez az ember. De alapvetően nem mentél bele a nagyon csines dolgokba, tehát nem törted össze. Hát mögötte történtek ezek a dolgok, nem? Ja, tehát elő volt, nem hát én 61 kilóval versenyeztem, 62-en, most vagyok 80, vagy nem, tehát 62 kilóval mibe menjek bele szerinted? Repülsz. Hát persze, neki mentem valakinek, az lepattantam rá. Tehát én nem nagyon akartam. Inkább technikával én gondolkoztam, aha, nem akartam kórházba.
fáj is, meg kihagyok sok mindent, meg nem olyan jó buli ez. Nem gondolnám, érted? Egyszer pedig ki is gyulladt a motor alattad, ugye? Volt egy ilyen sztori, igen. És ráadásul a sztori az volt, hogy a Szőlősi Sanyi a szőgázos szponzorom, a fő szponzorom volt, meg barátom is. Vettek nekem egy motort a Klaus Laustól, aki akkor a legnagyobb tuner volt. Tehát az ő motorja volt a legdrágább, a legjobb, az ő motorjával nyerték a világbajnokságot, a Jason Crump is például azt a motort. És a karburátorja nem egy kiforró dolog volt, az volt a lényeg, hogy folyt a karburátorból ki a metanol, és leesett a gyertyapipa, mint utólag kiderült a gyertyáról, és az, mikor esett lefelé, húzott még egy szikrát. És berobbant, és a metil alkohol az nem látszik amúgy, mikor ég. Tehát azt nem látod. Aha. Uh-huh. Csak már mikor már majdnem elég teljesen, akkor lesz egy kis sárgás színezete. Csak így lehajoltam. De melegít. És éreztem azt a csípős. Megállt a motorom, tehát leállt a motorom, mert leesett a gyerek, hát az ember lenéz, és akkor megütött az a szag az orromat, hogy valami. Kimentem a fűre, és akkor már begyulladt valami műanyag rajta, ami már látszott. És ott a szemünk, és persze nem tettek ki tűzoltókészüléket, nem volt közelbe tűzoltókészülék, és a nagyon-nagyon drága és nagyon jó motorom ott a szemem előtt égett elfele. Valaki még talán valami lugosi a volt feleségemnek a falubelije jött a zakójával oltani, ugrott át a palánkon oltani a motoromat. Az de hát sírtam, mert azért az a motor az nagyon jó volt, meg hát szíven ütött. Tudod, mi a legkeményebb, nem tudom, föl van írva ez a kérdés, ez nem is kérdés, csak így mondom, hogy a salakmotor nem a legnépszerűbb sportág, nyilván a foci mögött, meg egy csomó minden mögött van, és hogy te... Ezt miért gondolod? Itt Magyarországon legalábbis, szerintem. Hát és ennek ellenére, hogy micsoda díjaid vannak, tehát országos díjaid, díszpolgár vagy, hajósalfréd. Most kaptál. Tehát ezeket hogy érted meg? Ez nagyon nagy dolog szerintem. Például, hogy a parlamentben is voltál, díjat vettél át, tehát ez nagyon nagy dolog. Igen, lovak keresztet kaptam. Nagyon hát kemény. Ezek már így a versenyzés után volt egy pár ilyen. De amúgy ez a Debrecenváros díszpolgára cím, ez érdekes volt, mert akkor volt az a nagy esésem, amiről beszéltem, hogy odaütöttem a fejem. Tehát nem voltam magamnál. Ilyen monoklival, kezem felkötve, és akkor Hevesi József volt a polgármester, ő adta át ezt a... Ja, és úgy jöttek a tévések, és akkor mondom, leveszem már ezt a, tudjátok, ezt a nyakmerevítőt, meg a napszemcsit, vagyis mondom, felveszem, érted le, azt mondták, nem, maradjak ilyen harci díszbe, hogy látszódjon a monoklim, meg a ezért, mert ez egy mekkora... Egy igazi hős. Ez mekkora már, nem, hogy felkötő, hogy Debrecenváros díszpolgár, hogy mibe lett. Díjat, De amúgy tényleg én azt mondom, hogy az, bocsánat, az lett volna az igazán, hogy a Hón Gyula adját akkor, amikor neki is volt. Igen. Folkor. Lehet, hogy még akkor is volt ez, nem? Nem kell jönni többet. Amúgy a népszerűség, én jártam fel két évig a sportcsatornában ilyen szakkommentátornak, és tudjátok, hát ott a nézettség mindennek az alapja, állandó statisztikák vezetve, hogy milyen, és volt olyan időszak, mikor többen nézték a salakmotort, mint a BL, valami BL. Ja, még itt mondtam, hogy nem népszerű, ügyes vagyok, de azt akkor, majd kivágjuk. De amúgy a jellemző persze, hát az alap a futball, tehát az én mindig is. Én azt nem értettem soha, hogy itt nagyon sokan szeretik a salakmotort Debrecenben. Ez egy fellegvár. Igen, de ezt... én például, ha én nem vagyok motoros, meg soha nem volt a családban se ilyen, és nem is nagyon ismerem, nem is hallottam róla, és mégis meglepődök. Tehát, hogy ezt nem tudom, hogy lett ez ennyire népszerű, vagy mi ennek a titka, vagy... Tudjuk ezt? Vagy egyszerűen csak azért, mert mondjuk kevés van belőle? Mármint úgy mondom, hogy kevés esemény van azért évente, nem? Én úgy gondolom, hogy a rendszeresség miatt. Tehát húsvétkor mindig volt valami verseny. Május 1-én volt verseny. Augusztus 20. Augusztus 20. Ott volt augusztus 20. Virágkarnevál, délután motorverseny, este tűzijáték. Ha egy darab plakát nem volt kint, akkor is bejöttek 6000-en a stadionba. Ha semmi nem volt kint. Tehát én úgy gondolom, hogy mind a mellett,
hogy mindig voltak jó versenyzők Debrecenben. Így van. Nem a legjobbak, de mindig voltak olyan versenyzők, akikért érdemes volt, mert bennük volt a potenciál. De igazából csak vagy négy városban van salakmotor, nem? Vagy mennyi, hát nem itt a keleti régióban, igen. De honnan tudják az emberek, hogy van? Mármint honnan tudták augusztus 20-án, hogy ha nem volt kint plakát, olyan szájról szájra? Volt kint, értelemszerűen volt kint, de amúgy foglalkozott vele sajtó mindenfajta ilyen. Tehát én rólam annó, mikor én motoroztam, hetente. Azt akartam még kérdezni, Zoli, hogy te akkoriban szinte sztár volt, nem is szinte sztár voltál, nem csak Debrecenben, hanem a sportág kedvelői körében. Ez a múlt ugyan? Idő, ez miért? Sztár voltál és most legenda vagy. Hogyan élted ezt meg annak idején, amikor még aktív versenyző voltál? Nyilván hát voltak jó oldalai azért. Na, milyen jó oldalai, jó oldalai voltak? Most már ennyi idő után el lehet azért olyan dolgokat mondani. Volt olyan, hogy háromszor mértek be, vagy Debrecen volt egy Golf GT-m, háromszor mértek be gyorshajtásért, de hát ugye... Itt mindenki szint valamúgy. Voltam úgy, aha, ilyen, mert jó a közeg. Aha. És egyéb jó oldalai? Voltak egyéb. Csajokat akarok hallani? Volt, nem, persze, hogy nem. Volt olyan, igen, bementem, nem tudom, valami zakót vagy öltönyt venni, ez egy sztori a sok közül, egy áruházba, és láttam, hogy a csajok veszekednek, hogy kijöjjön oda kiszolgálni. Tehát volt ilyen is, de tehát jó, én annyira nem népszerű voltam, meg ismertek nagyon sokan, meg minden, de ez a kellemes népszerűség volt, ami elviselhető volt, ami nem volt nyomasztó, ami nem volt. Tehát azért jó volt, hogy megismertek, meg hogy gratuláltak, meg... Én 80-as évek vége, 90-es évek elején voltam elsőnek salakmotoron, augusztus 20-án, hamar a csapattársam, a ifivel, ifi csapattársaim, és emlékszem, hogy kanyarba ültem egyből, akkor sem, ahogy tanítják, tiszta salak volt, akkor még nem volt ilyen salakfogó, és tiszta salak lettem, az volt az első verseny, és azért volt jó salakmotorra versenyre járni Debrecenben, mert mindig te voltál az esélyes, és meg is nyertett, tehát soha nem csalódott az ember, és az mindig fiatal voltam, amíg gyerek voltam, és az szerintem olyan nagy jó volt az a helyi gyerekeknek, meg fiataloknak. Sikerélmény. Igen, hogy oda megy, mert egy Loki meccsre is régen is, mikor jók voltunk, akkor is az volt, hogy kijött, és azt nem biztos, most hogy nyert. Itt meg mindig, amikor volt verseny, akkor mindenki adójának szurkolt, és mindig meg is nyert, és az már unalmas, mondták, hogy már unalmas. De hogy ugye sose unalmas. Hát, siker, volt, de nekem nem volt unalmas sose. Hát, nekem sem volt. Tibike, tudod, nyomasztó. Tehát én most beszélgettünk itt az adás előtt, hogy a futballról, hogy itthon mi újság, és én így elgondolkoztam, hogy jó-e az, hogyha a hazai közönség előtt játszik a csapat, vagy nem jó. Mert egy részről szurkolnak neki, de másik az részről meg amúgy teher is ez. Mondjuk biztosan nyászolak volna én is, ha nem nyered meg. Teher is ez, mert hogyha valami nem jó sikerül, akkor viszont a igen. Közönség az hajlandó, ugye egyik magasságból felemelni egyik igen. Pillanatban, másik oldalt meg lenyomni. És félelmet, de megnyerted az összeset. Nem, de volt az Európa-bajnokság Debrecenben, és azért Európa 16 legjobb versenyzője volt, és akkor nem azt kérdezték, hogy na tovább jutsz, az első négy jutott tovább a világbajnoki döntőbe, hogy tovább jutsz, nem ezt kérdezték sose, hanem megnyered, vagy nem nyered meg. Igen. Tehát ez egyfajta teher is. Engem az doping volt. És amúgy. Mi volt a különbség közted és a többiek? Ez miben voltál te jó amúgy? Hogy miben voltam jobb? Hát, hogy erre az utolsó kérdésre gyorsan tud válaszolni, mert lejárt a műsor. Jó, bocsánat. Nem, de attól megválaszolja, csak gyorsan. Így van. Nem tettek az indexet. Én szerintem gyorsan, tehát a start. Én nagyon, nagyon jó start voltam. Tehát én úgy gondolom, hogy nem reflexből, reflexem is jó volt, hanem én jobban ráéreztem a motorra. Jobban éreztem a motort, hogy milyen fordulaton, hogy kell elindulni. Egyik az, a másik az, hogy jobban be tudtam állítani a motorjaimat. Mert mivel én szerelő is vagyok, és én fektettem ebbe energiát, hogy teszteljek, próbálgassak, és én szerintem ebből voltam jobb. Köszönjük szépen, mert tudnánk még beszélgetni nyilván. Azt megtudtuk, hogy Dombi Tibi a rutinosan a kanyarba ült, és az óra telemen salakkal. Gondolták a kedves nézők, mennyi salak tűnt. Majd egyszer megnézzük, hogy is volt, reprodukáljuk. Úgyhogy majd egyszer még ezt megnézzük. Köszönjük szépen a figyelmet, nagyon élveztük. Köszönjük Zola, hogy bejött. Tibi, köszönöm szépen az asszisztenciát. Nézzék a Tibiék adás jövőre. Jövőre? Jövő héten újra találkozunk. Minden jót. Rock and roll.